Üdvözlök mindenkit, Nagy Jonathan bűvész vagyok, és a mai nap folyamán Szombathely lakosságát fogjuk szórakoztatni nagyon érdekes trükkökkel, illetve még meg is próbáljuk rémiszteni az embereket. Tartsanak velünk! Én ugye nem csak iskolában, hanem én Bükkön nyáron meg több helyen is szoktam találkozni vele, de mindig elképzelek, hogy mennyi újat tud mutatni. Nem is tudom elképzelni, hogy tudja ketté vágni magát. Mi ez? Üdvözlöm! Szervusz! Van egy 500 forintos bankjegy. Jó, nagyon figyeljen. Elkezdem összehajtani. Jó? Egyre kisebbre és kisebbre. Én ezt szállószor is vártam. Igen? Tehát az régen volt. És hajtjuk. Elfújunk. És már is az 500 forintos bankjegyből lesz egy robogós 1000 forintos, én ezt oda is adom. Nyugodtan vizsgálja meg. Várjál! Igazi-e? Ezt mutasd meg, hogy csináltad. Hát ez varázslat. Ügyes! Köszönöm szépen. Ügyes! Köszönöm. Ügyes! Azt kiabálták, mikor megkérdeztük, hogy csinálta, hogy varázslat. Tehát nekik ez varázslat. Nekem azt tetszett a legjobban, mikor belemártottad a vízbe a zsebkendőt, és ilyen kicsi kocskákkal alakult szállal. Nekem azt tetszett a legjobban. Írj egy legyezőt, és húzz belőle egy lapot, bármelyiket szeretnéd. Ez jó lesz? Oké. Nézd meg, mutasd meg a kedves nézőknek. Jó? Sikerült? Igen. Oké. Elkérem a lapot, betolom ide a paklinak a közepére. Jó, most még megpróbálom megérezni, hogy hol van ez a választott lap. Ez volt az? Tudom, igen, ez volt ez. Na, örülök. Szia! Szia! Éppen fizetni szeretnék? Igen, szeretnék. Na, én meg nagyon vagyok a bűvész, és szeretnék vele csinálni egy trükköt. Benne lenne? Persze. Oké, látom, van nála egy 500 forintos bankjegy. Én hoztam magammal egy filcet, és alá kellene írnod, jó? Jó.
nézzük meg. Belekerült egy 500 forintos bankjegy ebbe az üvegbe. Ha minden igaz, akkor ez a te 500 forintos bankjegyed lesz. Nézzük meg, hogy megvan az aláírás, illetve a szívecske motívum. Éppen a kávézóba mentem kávét vásárolni, amikor megjelent Jonathan a bűvésztrükkével, és egyszerűen nem tudom, hogy csinálta azt, hogy a nevem, a felírt, az aláírt pénz ott szerepelt a zöld teában. Eszméletlen érzés volt.